Sziasztok! Ma a deflációt hoztam nektek. Ez a folyamat az infláció ellentéte. Addig, amíg inflációról akkor beszélünk, amikor az általános árszínvonal tartósan emelkedik, a defláció esetében éppen hogy csökken. Ezt tekintheted úgy is első hallásra, hogy örülnöd kellene neki, mivel egyre olcsóbban és olcsóbban kapod meg a termékeket és a szolgáltatásokat. Ez a legtöbb embernek jó hír, a gazdasági szakemberek számára viszont az összeomlás előszerének a jele, amit komolyan kell venni. Deflációról akkor beszélünk, amikor az éves inflációs ráta 0% alá csökken. Sokáig úgy gondolták a szakemberek is, hogy a defláció önmagától is kiegyenlítődik a piaci folyamatok természetes előrehaladtával. Az 1930-as évek válsága rácáfolt erre, és ahogyan a térképen megnézed, a defláció napjainkban is megfigyelhető jelenség. Ez a folyamat viszont nem azonos a dezinflációval. A dezinfláció az inflációs ráta csökkenése, a defláció pedig a 0% alatti szintje. Így dezinflációról beszélünk akkor is, ha az addigi mondjuk 8% helyett 3%-os szintre csökken az árszínvonal éves emelkedése. Mivel a pénzromlás 0% alatti, így mondhatnánk, hogy ez pénzjavulás. Elvégre ekkor az odahaza párnacihában őrzött pénzértéke folyamatosan emelkedik mindenféle befektetés nélkül. Most nézzük meg a defláció okait. Ezt röviden úgy tudnám összefoglalni, hogy a kereslet jelentős visszaesése okozza. A gazdaságban jelenlevő termékek mennyiségét és árát alapvetően a kereslet és a kínálat határozza meg. Ezen az ábrán ezt láthatod. A kereslet jele D, a kínálat jele S az angol elnevezések után. Ha megnézed az ábrát, akkor láthatod, hogy minél magasabb egy termékára, annál többet hajlandóak piacra vinni az eladók. Minél alacsonyabb az ára, annál kevesebbet. Végül van egy szakasz, ahol már annál kevesebbet nem fognak piacra vinni. Lévén, hogy az árak esése egy ideig csak csökkenő profitot jelent, majd a termelés beszüntetését. Lévén, hogy veszteséggel te sem termelnél túl sokáig. A vevők oldaláról igaz az, hogy minél drágább egy termék, annál kevesebbet hajlandók belőle megvásárolni, minél olcsóbb, annál többet. Amikor a defláció miatt csökken a kereslet, akkor az eladók először megpróbálják árengedményekkel, akciókkal magukat csalogatni a vevőket. Ezzel a lépéssel alacsonyabb profittal ugyan, de tovább tudnak működni. Ha az a jelenség tömeges, akkor a vevők pontosan fogják tudni, hogy akár már a következő hónapban is még tovább csökkennek az árak. Ez arra ösztönzi őket, hogy a nem létszükségletnek minősülő vásárlásaikat elodázzák. Ha belegondolsz te is, ezt tennéd, elvégre miért fizetnél ki valamiért 100 forintot, a kicsit később már csak 95, megint később már csak 90, és így tovább. Ez viszont egy öngerjesztő folyamat. Ha csökkennek az árak, akkor csökken a profit is. Egy szint alatt a vállalatok elkezdenek a legköltségesebb tételen, azaz a munkabéren spórolni, így leépítenek. A munkanélküli dolgozó nem költ, és nem is termel. Ezzel tovább csökken a kereslet és a kínálat is. A megmaradt terméket még alacsonyabb áron lehet értékesíteni, és ez begyűrűzik mindenkihez, majd a kör kezdődik előről. Azzal, hogy egyre több és több cég állítja le a termelését, nyilván elmaradnak a jövőbeli beruházások is, és a saját meglévő munkaerejét is leépíti egy idő után. Egy munkanélkül maradt ember, mint ahogy említettem, még úgy sem fog vásárolni, hogy akcióznak számára. Így a megmaradt kevés vevőnek próbálnak eladni. Mivel kevesebb vevő maradt, így ugyanakkor a termékmennyiséget csak nagyobb versenyáron lehet értékesíteni, ami az árak további eséséhez vezet. És ezzel elértünk a kör elejére. Mi a megoldás a deflációra? Egyik megoldás a pénzkínálat növelése a kormányzat oldaláról. Ezt figyelhetted meg a 30-as évek válsága után. Ekkor indultak a nagy állami beruházások, épült sok autópálya, vasút, meg bármi más, ami közhasznú, az embereknek munkát, ezzel együtt elkölthető jövedelmet ad. Fontos volt, hogy olyat hozzanak létre, amit nem kell megvásárolni. Elvégre nem konkurenciát akartak teremteni, hanem keresletet. A pénzkínálat növekedése mellett adózás oldalról is el tudunk indulni. Ez lehet célzott támogatás, de akár türelmi idő is az adófizetésre. Az eddigi legsúlyosabb deflációs válság, azaz a 30-as évek válság alatt vezették be azt is, hogy a vállalkozásoknál a hitelek kamata a társasági adót csökkenti. Ha belegondolsz, akkor ez egy forradalmi ötlet volt. Az adóhatóság addig a sor elejéről a sor végére állt. Ez lehet, hogy számodra természetes, de azért annyira nem az. Az adóhatóság ezzel gyakorlatilag maga elé engedte a bankokat.
Ez viszont nem a bankok érdeme, hanem pusztán az, hogy így is, úgy is adóbevétel lesz a vége. Normál működés esetén ugyanis az adóhatóság kivár türelemmel, és így minden évben kap tőled pénzt azáltal, hogy a kamat mértékével kevesebb adót szed be. Ezzel a kicsi résszel segíti felfuttatni a termelést, ami egy nagyobb beruházás hitelénél azért nem is annyira kicsi. Ezáltal lehet, hogy pont ez a rész kell ahhoz, hogy te sikert érj el. Zárójelben jegyzem meg, hogy azoknál a cégeknél, ahol ez a terv nem jön be, és felszámolják őket, ott már az adóhatóság egyetlen hitelezőt sem enged maga elé. Másik megoldás az alapkamat csökkentése, már ha van még hova. Ekkor a hitelek kamata is csökken, így a bankok kockázata is, és a hitelfelvevők kockázata is csökken. Tehát könnyebben és olcsóbban tudnak forráshoz jutni, beruházni, és így keresletet élénkíteni. Összefoglalásként elmondhatjuk, hogy a defláció képes teljesen leállítani egy gazdaságot, és ha nem figyelnek rá, akkor egy öngerjesztő folyamattá növi ki magát. Ennek megoldására gazdaságélénkítő lépéseket szükséges tenni, hogy újra lendületbe jöjjön a termelés. Ezt keresleti és kínálati oldalról is támogatják. Kellenek hozzá vállalkozók, akik tudnak termelni. Ha van, aki legyártja a terméket, akkor már csak azt kell elérni, hogy legyen, aki megveszi azt. Kormányzati lépésekkel, nem termelő, de közhasznú beruházásokkal pénzt tudnak juttatni a gazdaságba. Ha van, aki megveszi a terméket, akkor a cégek több munkaerőt vesznek fel, többet termelnek, és ezáltal az ő dolgozóik is vásárolnak majd valahol. Itt már csak arra kell vigyázni, hogy az inflációs célokon ne lőjenek túl, mert akkor szükségessé válik a gazdaság hűtése.